Szeretettel köszöntök mindenkit. Nagyon örülök egy ilyen Reich életművének a megismeréséhez, mert némiképpen kiegészíti azt, amiről én szeretnék beszélni röviden. Nagyon hasonló a magyar reklámfilm történet alakulása szerintem nem csak a franciához, hanem a világ minden országáéhoz, vagy legalábbis az európai országokéhoz. Amiről én beszélni fogok, az egy olyan műfaja a filmtörténetnek, ami szerintem mindenhol egy kicsit furcsa, egy kicsit későn ismerték föl ennek a jelentőségét, egy kicsit későn kezdték el gyűjteni, kicsit későn figyeltek fel a jelentőségére és az értékére, és ezért adtam ennek a mai prezentációnak ezt a címet, hogy egy folyamatosan olvadó, pusztuló fejezete a filmtörténetnek, hogy miért, azt majd meglátják a későbbiekben. Nézzük is meg közelebbről ezt a kérdést, hogy miért egy rendhagyó fejezet. Itt alul látnak egy timeline-t, azt majd mindjárt ki fogjuk bontani, de annyit már elárulhatok, hogy körülbelül a 20-as évek legelején kezdődött el Magyarországon a film reklám készítése, gyártása, amelyeket a mozikban vetítettek. Itt egy nagyon korai divatreklámból lehet látni egy kis jelenetet. De nézzük is ezt a két kérdést, ami egy archívumot általában reklámokkal kapcsolatban érint. Az egyik az, hogy miért nem szeretik az archívumok a reklámokat. Mi a problémájuk vele? Mi volt a problémájuk a múltban a reklámokkal? Hát ugye az egyik az, hogy cím nélküli alkotások többnyire. Ugye kivétel, hát itt láttuk egy ilyen Reich munkásságánál, hogy nagyon gazdag, információteli főcímeket készítettek hozzá. Hát a magyar reklámoknál ez egészen 1945-ig elmondható. Akkor a művészek, az alkotók, akik készítették ezeket többnyire, a hosszabb reklámoknál megengedhették ezt, hogy megörökítsék a saját nevüket a reklámokon. Macskási Gyula az, akinek a legtöbb ilyen reklámja maradt meg. Ő nagyon nagyban járult hozzá ahhoz, hogy a háború előtti magyar reklámoknak a fennmaradási arányszáma, egy százalékos arányszám, az viszonylag nagyobb ahhoz képest, amennyi a többi alkotónak a reklámjaiból megmaradt. Tehát cím nélküli alkotások, egy archivátor nem nagyon tud vele mit kezdeni, még címük sincsen, nemhogy alkotóik, és természetesen a másik probléma, egy gyakorlati probléma, rövidek ezek a reklámok, van úgyhogy csak 10 méter, hát egy archívum gyűjteményi tárolására fenntartott terület az természetesen korlátozott, így egy kis 10 méteres reklámot egy külön dobozba archiválni egy nagy luxus, hogyha nem készítünk belőle úgynevezett gyűjtőtekercseket, akkor ez nagyon eszi a helyet. Természetesen a gyártás története is nagyon kaotikus ezeknek, ugyanúgy, mint a jogi hátterük, hogy melyik cég reklámjáról van szó, és az a cég, annak ki a jogutódja, hogyan lehet ezeket bemutathatóvá tenni, hogyan lehet ezeket legalizálni. Ez mindig egy nagyon nehéz kérdés. A követhetetlen gyártástörténet alatt azt a legnagyobb problémát gondolom, hogy igazából azt se tudjuk, hogy mit keresünk. Tehát, hogyha szeretnénk a 45 előtti korszaknak akár, vagy az 50-es, vagy a 60-as évek reklámjait összeírni, akkor ugyanolyan nagy bajban lennénk, mintha ma reklámjait szeretnénk számba venni, hogy mennyi az az állomány, amit mi keresünk tulajdonképpen, erre nem tudunk válaszolni. De ennek ellenére gyűjtjük a reklámokat, és nézzük meg, hogy mi az, ami miatt mégiscsak szereti az archívum a reklámokat, és miért gyűjti? Hát azért gyűjti, mert egy őrületesen izgalmas műfajról van szó, egy olyan plastikus korrajzról, ami többet árul el a készítésének az időszakáról, mint akár egy játékfilm, vagy akár egy manipulált híradó, vagy propagandafilm. Nagyon látványosak a kivitelezés. Ugye ez is az egyik célja az alkotóknak, hogy nagyon megragadja az emberek figyelmét, nagyon, hát reklámról van szó, nem is magyarázom tovább, mert egyértelmű, hogy ennek nagyon impresszívnek és látványosnak kell lenni. Nem beszélve arról, hogy ahogy egy ilyen Reich életében is szó volt, egy nagyon fontos alkotóról van szó. Magyarországon olyan emberek is készítettek reklámot, hangsúlyozom, hogy olyanok is készítettek reklámot, mint például Huszárik Zoltán, vagy Bódi Gábor.
vagy az egész Pannonia Filmstúdió teljes animációs gárdája, akik olykor díjnyertes filmeket készítettek. Tehát életműveket tud kiegészíteni, és nagyon izgalmas, hozzáadott tartalmakat tudnak egy életmű író számára nyújtani. Nézzünk meg akkor egy kicsit közelebbről ezt a timeline-t, ami ugye 1920-nál kezdődik, és 48-ban ér véget, mert ekkor történik meg Magyarországon az államosítás, ami nagyon sok mindenre, nagyon húsba vágó döntéseket hozott a történelem Magyarországon, de a reklámiparban azt hiszem, hogy mindent alapjaiban megváltoztatott azzal, hogy megszűnt a magánkereskedelem, és 1948-tól állami cégek reklámoznak, ahogy mondták akkoriban, a reklámokkal az állam az egyik zsebéből tette a pénzt a másikba. Igazából 1948 és 89 között egy hiánygazdaságról beszélhetünk, egy olyan állapotról, amikor nem sok értelme van a reklámoknak. Ez majd 90-től fog megváltozni, amikor privatizáció és rendszerváltás történik Magyarországon. 53 egy fordulópont, mert addig nagyon erőteljes a reklámoknak az arculata és a formája, ami erőteljesen a szovjet hatást próbálja megkövetni minden szempontból. Ezek a reklámok azt hiszem inkább közelebb állnak a propagandához, mint a reklámhoz. De hát a propaganda is egy reklám. Ezt az egész timeline-t a mai napig véve nagyon nagy a reklámok pusztulási aránya. Ezt mindig az adott szlájdokon majd meg fogom mutatni, hogy körülbelül, de ezek hozzávetőleges számok, körülbelül hány százalék az, ami fennmaradt. Erre majd felhívom a figyelmüket, érdemes megnézni, mert ez nagyon tanulságos, és ezért is ezt a címet adtam ennek a prezentációnak, hogy olvadó fejezete, hiszen ma is olvad. Elmondhatjuk azt, hogy a reklám olyan, mint az egészség, addig, ameddig megvan, addig fel se tűnik. Amikor pedig már nincs meg, akkor minden pénzt megadnánk érte. Hát így vagyunk ezzel tulajdonképpen most is, és így voltunk ezzel korábban is, amikor nem gyűjtöttük erőteljesen a reklámokat. Nézzük meg ezt az első időszakot, amit aranykornak is nevezhetünk, hiszen azon túlmenően, hogy egy magánpiacgazdaságról beszélünk és magánkereskedelemről, úgy működik minden az országban gazdasági szempontból, mint ahogy normálisan kell működnie egy országnak. Hát nagyon nagy ívű fejlődést mutat ez a reklám szakma, ami azt jelenti, hogy egyre többen fedezik fel maguknak ezt a műfajt, egyre többen élnek meg belőle, és jó teret és lehetőséget ad a kísérletezésekre. Gaspar reklámok nálunk is készülnek, legalább ilyen magas színvonalon alkot Macskási Gyula és alkotótársai, mint Etienne Reich Franciaországban, vagy Josef Fischerkösen Németországban, tehát nagyon jó svunggal indul el a magyar reklámszakma. Természetesen ezzel együtt fejlődik az animációs technika Magyarországon, ami abba fog majd kicsúcsosodni, hogy nagyjából amikor megszűnik ez a korszak, alakul egy új reklámfilm, illetve egy animációs filmgyár, egy nagy stúdió Magyarországon, ahol tovább fognak tudni élni ezek a reklámok, sőt, tulajdonképpen ők fogják tovább életben tartani ezt a műfajt. A reklámok nagyon népszerűek ebben az időszakban, sokan azért fizetnek, hogy a moziban reklámokat nézhessenek. Tudjuk nagyon jól, hogy a magyar irodalmi életnek majdnem minden jelentős alkotója reklámokból élt, reklámszövegek írásából, József Attila, Karinti, Frigyes és sokan mások. A grafikusok is ezzel keresték meg a kenyerüket. Nagy probléma, hogy 10% alatti a fennmaradt arányszám, ezt abból lehet következtetni, amennyi reklám a Cenzúra Bizottság elé került. Most mutatok egy kis olyan picike sztorit, hogy egy reklám, tulajdonképpen nevezhetjük értéktelenebb reklámnak, hogyan kerül elő, hogyan kerül be a filmarchívumba. Valamikor a 90-es években, vagy 2000 körül
ennek az idős órásmesternek az unokája hozta be ezt a toned színezésű, teljesen egyszerű trükkös stop motion reklámot a filmarchívumba. Igazából nem is az érdekes, hogy ennek a bácsinak a háború előtti reklámja fönnmaradt, hanem az, hogy ennek a bácsinak mindenét elvették. Először az oroszok, mert hiszen az óra mellett ékszerekkel is foglalkozott, utána elvették a kommunisták, többször kellett újra indulnia, mindenét kifosztották, mindenét elvitték, végül ez a reklámja azért megmaradt, és az unokája révén bekerült hozzánk. Ez bekerült, de mennyi nem került be? Rengeteg. És egy lábjegyzet következik most, mert a film reklámok mellett meg kell említeni az állóképes úgynevezett dia reklámokat, ami szintén egy fontos fejezete ennek a reklámtörténetnek. Még a 60-as években is készítettek ilyeneket. Ezekből is csak mutatóban van meg nagyon kevés. Az érdekességük az, hogy miután egyszerű volt készíteni, és majdnem minden község, kis falu rendelkezett valamilyen szinten fényképésszel, ezek üveglemezen elkészíthető, egyszerűen elkészíthető grafikák voltak, ecsettel színezhetők voltak, és az az érdekessége, hogy nagyon helyi specifikusak ezek a reklámok. Éppen itt egy Üllői úti reklámot látunk, egy kocsmáról, az Üllői út 150-ben, de nem biztos, hogy az Üllői út 1 körüli mozikban ezt vetítették, mert az már messze esett tőlük. Több száz ilyen reklámunk van az archívumban, természetesen ezeket is gyűjtjük. De térjünk vissza a filmekhez, mégpedig a sztálinizmus korához. Mint említettem, az államosítás az, ami beteszi a kaput ennek a műfajnak. Gyakorlatilag a célközönség nagyon erőteljesen megváltozott, és a célközönség tulajdonképpen kitágult. Mindenkinek szóltak a reklámok, szemben a korábbi időszakhoz, hiszen ékszereket nyilván az egyszerűbb állampolgárok nem tudtak megengedni maguknak, vagy bizonyos termékeket. Viszont itt a felső szlájdon, vagy kis gifen látható reklámnak a mondani valója az, hogy a selyem ma már mindenkié. Tehát mindenki vásárolhat sejmet, nem csak az úri osztály. Vagy például egy másik típus ebből a reklámból a ugye leegyszerűsített, tulajdonképpen nagyon primitív gondolat vagy koncepció alapján bemutatott hanglemez reklám. Ugye arról szól, ez egy jó hosszú reklám egyébként, ezek is ilyen 2 perces reklámok, hogy egy társaság különböző zeneműveket hallgat, közönséget látjuk, meg azt, hogy lehúnyt szemmel élvezkednek, mint egy hangversenyteremben. Majd pedig látjuk, hogy ez az úttörő leveszi ezt a hanglemezt és bemutatja a tapsoló közönségnek. Tehát ilyen színvonalú reklámok készülnek, azonban Sztálin halálával véget ér ennek a szocialista realizmusnak ez az időszaka, és elindul egyfajta irány arra, hogy egy egészségesebb típusú reklám stílus vagy műfaj kezdjen kialakulni. A reklámok elkezdenek majd lerövidülni, és az alkotók is örömüket lelik abban, hogy kicsit megdolgoztathatják a fantáziájukat. Nagyon sok élőszereplős reklám készül itt az 50-es években, pont ezért, mert nincs igény arra, hogy animációs reklámokkal, hanem inkább nagyon irányzottan, célzottan súlykolni kell a reklámokat. Mutatok azért egy kivételt, ez Macskási Gyula, több mint valószínűleg Macskási Gyula reklámja, ami szintén az 50-es években készült, azért azt mutatja, hogy aki nagyon elkötelezettje volt a minőségnek, az akkor is tudott alkotni.
1957 és 89 közé esik a Kádár korszak, ami egy elég hosszú 3 évtizedes időszak. Mindjárt fogok mutatni itt is egy kis videót, ami arról fog beszélni, hogy azért egy bizonyos terméket, egy áruházról lesz majd szó, hogyan reklámoztak ennek az időszaknak az elején és hogyan a végén. Ami nagyon érdekes itt ugye ezek a változások, amiket felsoroltam, amellett külön felhívnám a figyelmet arra, hogy Magyarországon lehetőség nyílt arra, hogy művészi, kicsit artisztikusabb reklámok készüljenek. Ma már elképzelhetetlen, hogy artisztikus reklámokat lássunk. Valljuk be, még a nagyapáink fizettek azért, hogy reklámokat nézzenek, mi azért fizetünk, hogy ne kelljen reklámokat nézni a különböző közösségi médiákban, tehát nagyon-nagyon nagyot változott a világ. Természetesen az is hozzájött, vagy hozzájárult ennek a reklám műfajnak a sikeréhez, hogy létrejött egy animációs filmstúdió, ami európai szinten és világszinten is egy jelentős méretű stúdió, hatalmas nagy alkotásokkal. Tehát itt lehetőség nyílt arra, hogy kicsit művészi színvonalon is készüljenek reklámok. Ez már, mondom, ez elképzelhetetlen ma már, de azt hiszem, hogy 1990 körül is már az volt. Ennek a 2 kis reklámnak, ami most fog következni, annak a második reklámja egy ilyen. Itt összeírtam azt, hogy körülbelül ez a 75%, ami nagyon szerencsésnek mondható, hogy 75%-a fönnmaradt ennek a 30 évnek. Ez egy, hangsúlyozom, megérzés, mert itt sem tudjuk, hogy mennyi készült egész pontosan, de ennek a 75%-ot, ha 100%-nak vesszük, abból, hogy jön össze, honnan, milyen forrásokból jött össze a filmarchívumba ez a nagyon sok filmtekercs. Van olyan, ahol például ez az IBUS, ahol egy pár tucat reklámot egy magánszemélytől tudtunk megvásárolni. Ezek a cégek ugyanis a rendszerváltás után megszűntek. Konkrétan volt olyan, ahol a filmarchívumot, a reklám propaganda pontosabban a propaganda archívumát ennek a vállalatnak, szocialista nagyvállalatnak kidobták, egész egyszerűen konténerekbe dobták ki és megszabadultak tőle, úgyhogy nagy egységek, nagy vállalatoknak az anyagai hiányoznak tőlünk. Szerencsénk van azonban azzal, hogy néhány nagy gyár megkeresett bennünket, és így bejöttek ezek a hagyatékok. De természetesen a Mahír és a Mokép a legfontosabb, mint ezeknek a reklámoknak a gyártója és a forgalmazó cége. Ezek mind 2010 után kerültek be hozzánk, gyakorlatilag megtöbbszörözték az ismereteinket is és az állományunkat is ebből. Reméljük, hogy ez a lista még tovább fog fejlődni, a 75% is emelkedni fog, és akkor jöjjön most ugyanannak a áruháznak a reklámja a 60-ból és 89-90 körül. A Kálvin téri áruház minden osztályán gazdag választék, szakszerű kiszolgálás. A Kálvin téri áruház az újdonságok áruháza. Üzletház a Kálvin téren. Hát igen, elég nagy a különbség, sok tekintetben, tehát gazdag ez a műfaj. A rendszerváltás óta nagyon rossz a helyzet, itt alsó sorban az 1%-ra hívom föl a figyelmüket, ami tényleg egy valós összeg, vagy egy valós érték. Sajnos ezeket a reklámokat, ezek nem jutnak be hozzánk, nincs már köteles
példányrendelet, ami erre kötelezné az alkotókat. Rengeteg új kis vállalkozás, vállalat létezett, illetve jött létre a rendszerváltás után, ami többé-kevésbé egy idő után meg is szűnt, ezek jogutód nélkül maradtak, úgyhogy ennek az lett az eredménye, hogy ezek a reklámok nem tudjuk, hogy hol vannak, ezekből egy csomó elveszett. Nagyon kevés olyan reklám van, ami ebből az időszakból származik. Nem beszélve arról, hogy a jelen pillanatban ugye videótechnikával, vagy hát mondjuk a korábbi időszakban a Jumatic, Betacam és ma már ugye fájlok formájában születő reklámok, ezek egész egyszerűen nem maradnak fönn. Legalábbis az archívum ezeket csak akkor gyűjti, hogyha szembe jön velük. Hát egy pár szatyor ilyen reklámot kazettán sikerült a laborból is kikukáznom, meg egyéb helyekről, ahol ilyen stúdiók felszámolásakor bekerülnek hozzánk ilyen hagyatékok, de célzottan és tervezetten ezek a reklámok nem kerülnek be hozzánk. Azon kívül a másfél tévécsatornánkból 600 lett időközben, tehát nagyon nagy a verseny is, ez természetesen mindig a minőségnek a rovására megy, hát ezt nagyon jól ismerjük, és pont ezért már közel sem jelenti azt az örömet a reklámok megnézése, mint a korábbi évtizedekben. Nem is fognak fönnmaradni az emberi emlékezetben ezek a reklámok ilyen formában, és az emberben fölmerül a kérdés, hogy vajon ez baj-e, vagy nem. Hát, mint archivátor azt mondom, hogy persze, hogy baj, természetesen nagyon jó lenne, ha előkerülne, és az a fehér folt, ami most keletkezik éppen ezen a gyűjteményi területen, ez valószínűleg egyre nagyobb lesz majd, hogyha nem lépünk ebben a tekintetben. Azért mutatok egy reklámot, ami 1989, inkább 90-es évek első éveiben készült. Azért beszélek közben, mert ennek a hangja már elveszett, ennek nem tudjuk, hogy milyen volt az eredeti hangja. Viszont annyit sikerült kiderítenünk a Pannonia Filmstúdiónak a dokumentációs gyűjteményéből, hogy ezt Jankovics Marcell készítette, aki az első magyar animációs nagyjátékfilmet, egész estés animációs filmet, a János Vitézt készítette 1973-ban, és hát rengeteg más filmet is készített, többek között ezt a reklámfilmet, ami arról mesél, hogy milyen jó dolog a privatizáció, hogy lehet megváltoztatni az országot. Nagyon kedves, tulajdonképpen kicsit naív gondolatokként lehet ezeket ma már értékelni, de mindenképpen egy fontos lenyomata ennek az érdekes korszaknak, amit úgy hívunk, hogy rendszerváltás. Köszönöm szépen a figyelmet!